Tristan Archer, Szalai Zoltán és Tihanyi Péter egy triple threat mérkőzésben a HCV bajnoki címéért. Szerintem ez a mérkőzés teljesen fair, és sokan kérdezhetnétek, hogy Tristan mit keres a mérkőzésben, de gondoljunk csak bele. Európa egyik legjobbjáról beszélgetünk. A végszék kétszeres bajnoka. Ő maga a francia forradalom. És hát ott van Szalai Zoltán, aki folyamatosan egy másik szintről beszél, bár a mai napig nem jöttem rá, hogy ő melyik szinthez van feljebb, de ebbe kell vallani, ő az első számú kihívó, úgyhogy teljesen jogos, hogy megkapja a lehetőséget. És itt vagyok én, Tihanyi Péter, aki a legfiatalabb kétszeres HCV bajnok lehet ezután a mérkőzés után. A forradalmakat már jól ismerem, magasabb szinteken jártam már, úgyhogy ez a bajnoki cím velem jön haza aznap este. Állj! Elég unalmas. Sokszor lefutottuk már ezeket a köröket, semmi szükség nincsen rá. Igen, fontos meccs érkezik, igen, Rumble lesz, igen, utolsó emberig, bla bla bla. Jön valaki, én elmondom, hogy nem tud birkózni, elmondom, hogy másik szint, bla bla bla, szoki körök, oda megyek, kifújoltok, bejön a kedvencetek, neki tapsoltok, megverem, megint kifújoltok, és kezdődik előről az egész. Fejezzük ezt itt be. Elmesélek nektek valamit, ami igazán új lesz. Na, be fogom neked bizonyítani az emberiség minden eddigi tudásával ellentétben, hogy egy, meg egy, meg egy, az egy. Na figyelj! Don't cross. Look in my eye. Wanna meet God? Take it to the other side. Tehát mindenki hatalmas bálványa, kedvence, maga a forradal már, Tihanyi Péter, aki aki igazából ő nem tud semmi újat mutatni, csak vibe-olgat össze-vissza, és így, hát így itt van. Ő legyen egy. Aztán itt van nekünk valami Tristan Archer, talán egyszeres, vagy többszörös? Többszörös végző bajnok? Többszörös. Nem számít. Itt van nekünk még ő, aki igazából az anime tetkóin és a bicepszén kívül nem igazán tud semmit felmutatni. Ja, de várjatok, még ennyit fel tud mutatni. Itt van nekünk ő, még egynek. És aztán itt van nekünk az az ember, aki már Pécsen bebizonyította, hogy ez az öv nem tartozik senki máshoz, csak hozzá. Ugyanis csak is kizárólag ő van ezen a szinten, hogy birtokolja. Ez itt még egy? Hát kérlek szépen, spoiler! Kikerül a képből. És marad egy olyan ember, aki többször bebizonyította már azt, hogy senki más nincs a HCV-ben az ő szintjén, ha Tristan erős. Én még erősebb leszek. Ha Petya gyors, én még gyorsabb leszek. Ezután a meccs után állva, az ujjatokkal, az égbe mutatva fogjátok örvendeztetni az új és egyetlen HCV nehézsúlyú bajnoki cím birtokosát.